Azt! Kifordultam! Az igen. Várjál, nézzük meg, hogy melyik kié először. Melyik kié lehet? Ez a fáj. Ez a pályé? Ez a nagy doboz, vajon kié lehet? Melyik a legnagyobb doboz? Zalán. Nézd csak erre is. Ott az a Az nagy is doboz. az. Nincs láda? De mindjárt lehet bele. Nézzétek már meg! Akkor a kis. Azt. Na mik azok? Segítsen? Ülőlászló. Akkor már jó. Ebben mi lehet? Ez meg autópálya, nézd már! Autópálya, milyen sima, neked van, csak olyan még sokkal több.